Hamarosan kapcsolunk Székesfehérvárra, ahol a Hortobágyi Nemzeti Park területén történt tragikus tűzszerész balesetről tart tájékoztatást Huszár János vezérőrnagy. De addig a magyar-ukrán kapcsolatokról, ukrajna-európai integrációjáról és az ukrán-EU-s vízummentességről lesz szó. Ezekről tanácskoztak a Kárpátaljai Nyári Szabad Egyetemen, Felső Színevérem. A panelbeszélgetéseken, amelyen magyar és ukrán politikusok is részt vettek, elhangzott, hogy Ukrajna útja az Unióba egyedül Közép-Európán keresztül lehetséges, éppen ezért erősíteni kell a visegrádi országok és Kijev kapcsolatát. A részletekről kollégánk K. Debreceni Mihály beszélgetett Németh Zsolttal, az Országgyűlés Külügyi Bizottságának elnökével. Az ukrán-magyar kapcsolatok elemzésével, valamint Ukrajna-európai integrációjával foglalkozott a mai panelbeszélgetés Felső Színevéren. Németh Zsolttot, az Országgyűlés Külügyi Bizottságának elnökét kérdezem arról, hogy milyenek most az ukrán-magyar kapcsolatok. Úgy látom, hogy elindultunk fölfelé a magyar-ukrán kapcsolatokban. Nagyon örvendetes, hogy megérkezett Magyarországra az új nagykövet asszony. Két évig vártunk rá. Nagyon fontosnak tartom, hogy érzékeljék az ukrán barátaink azt, hogy számíthatnak Magyarországra. Az a számtalan gesztus, amit az irányukban tesz Magyarország, gyereküldültetéstől elkezdődően a katonák gyógykezeléséig, az mind kiállás Ukrajna szuverenitása, területi integritása, illetőleg a nemzetépítési folyamat mellett. Az európai integráció is szóba került itt Felső Színevéren. Hollandia megvétózta egyelőre, úgy néz ki a társulási megállapodást. Ön hogy látja ezt? Úgy látom, hogy most egy nagyon fontos kérdés, hogy hogy nézünk Ukrajnára. Úgy, hogy a nyugat és a kelet közötti helyettesítő háború zajlik ebben az országban, vagy pedig úgy, mint egy saját útját járó nemzetépítési folyamatot lebonyolító nemzetre. Én azt gondolom, hogy ez utóbbi a helyes megközelítés. Ukrajna majd eldönti azt, hogy milyen irányt kíván követni. Ami a társulási megállapodást illeti, én nem aggódnék a holland népszavazás miatt. Azt gondolom, hogy meg fogja találni majd az Európai Unió a választ erre a holland népszavazásra, és már egyébként is ennek a társulási megállapodásnak az alkalmazása az zajlik. Kaphat-e Ukrajna még idén vízummentességet az Uniótól? Meggyőződésem szerint igen, Magyarország elkötelezette mellett. Úgy gondolom, hogy ha a Balkán vízummentes lehet, vagy adott esetben Törökország vízummentes lehet, akkor semmi akadálya nem lehet annak, hogy Ukrajna is megkapja a vízummentességet, talán még Törökországot megelőző módon is. Németh Zsolttnak köszönöm szépen a beszélgetést. A mai nap folyamán határmenti együttműködéssel fognak foglalkozni itt a Felső-Színevéri Nyári Szabad Egyetemen.